Szabó Réka vagyok Vajdaságból. 2 mesét fogok elmondani, az egyik egy ludasi népmese ludasi tájszólásban, a másik pedig Urbán János meséje. A 3 selypös lány. Ludasi népmese. Hun volt, hun nem volt. Volt a világon 3 kis falu. A legkisebbik faluba élt egy asszony, mög 3 lánya. Gazdag család volt, ma az asszony mögboldogult ura szép vagyont hagyott rájuk. 6 fejős tehén nézett ki az istálóból, mög még volt ott koca is, mög birka is, mög sok-sok apró jószág. No de, mind hiába. Ma az asszony olyan sokat kesergött a lányai miatt, hogy csak na, mert azok selypössek voltak. Azt ezért a legények úgy elkerülték üket, mint az ördög a tömjént. Egyik napon fogta magát az asszony, azt elment egy távolabbi faluba, azt tanált 3 olyan legényt, aki még nem hallott róluk semmit. Azt elhívta őket vasárnapra háztűznézőbe. A lányok mög az asszony alig várták a vasárnapot. Az asszony sürgött, forgott, sütött, főzött, a lányokat selyemruhába ütöztette. Na de ráparancsolt mindegyikre, hogy mög ne szólaljanak, mert akkor vége mindennek. Az egyik azt mondta: édesanyám, ha én úgy hallgatok, mint a kicmalac az ágba. A másik azt ígérte: édesanyám, ha én úgy hallgatok, mint a szűt hal a tepszibe. A harmadik nagyot ígért: édesanyám, én olyan cömbbe löcök, mint tettő tumpri egy zágba. Na, nagy nehezen eljött a vasárnap, amit annyira vártak. Az asszony a tiszta szobába terített mög, azt gyűjtek a legényök, leültek a lányok mellé, azt illőn beszélgetni akartak velük. Ha azok még csak egy kicsit mosolyogtak, mög lesütötték a szemüket. Már javába falatozni kezdtek, amikor nagy csörömbölésre lőttek figyelmesek. Az asszony a konyhaasztalon hagyta a tejet, azt ráakasztotta a szűrőt, hogy bele ne igyon a macska. De az ügyes macska leverte a szűrőt, az jó nagyot lefeküdt a tejbű. No, mikor a lányok ezt meghallották, nagy baj lett, ma az egyik ilyetten visított. Ja, Istenem, mi puppant? A másik mög ráfelett: biztos a macka verte le a szűrőt, azt az puppant. A harmadik azt mondta: láti, édesanyám, én nem szóltam semmit se. Ezek láttam mög, hallatál a legényök, összenéztek. Azt szó nélkül kirohantak a házból. Azt hazáig futottak. Itt a vége, fuss el véle. Urbán János. A szomjas vödör. Akár hiszitek, akár nem, abban az erdőben, ahol a soknál is több gyümölcs terem, van egy feneketlen kút. A kút mellett kútágas áldogál, tartja a kútgémet, a kútgém fogja az ostorfát, az ostorfa a merítő vödröt. A szomjas vándor odamegy a kúthoz, megtapogatja a kút káváját, hogy állja az idők viharát, majd a mélybe néz. Meglátja tükörképét. Megnyikordul a kútgém, megmozdul az ostorfa, viszi a vödröt le a kútba. Táncol a vödör örömében, hogy ismét megmerül szintöltig vízzel.
Játszik, bukfencezik, és lentről felhallatszik a csobbanás. A kútágas felhozza a vödröt, a vödör meghozza a vizet. Le a vödör, fel a víz, víz a kulacsba, iszik a vándor. Víz a vájúba, iszik a bárányka, bocika, őzike, nyulacska. Víz az úsztatóba, úszik a kisliba, kiskacsa. Árkocskába folydogál a víz, folydogál a víz a fák alá. Pirosodik a meggy, édesedik a cseresznye, hamvasodik a barack, zamatosodik a körte, lombosodik a diófa. Estefelé vízben tocsog a paradicsom, a víz nyomában furakodik a káposzta gyökere. Gyere csak, vizecske, segítsél, vödröcske, nem esett eső, szomjas a kert, az erdő, pihegnek a madarak. Vidáman teltek, múltak a napok, az évek, és talán a boldog öröklétig szorgoskodik a vödör, ha egy nyári napon az idő vasfoga ki nem lyukasztja. Megmerült a vödör a kút vizében, hozta is a kútgém felfelé a vödröt, de a vödörből kicsorgott a víz. Szomorkodott a vödör, a kút káváján bánatoskodott. Levették az ostorfáról, és a kút mellé tették. A nap égette, a szél verte, mindezt valahogy el is tűrte, de nagyon várta az esőt, mert a szomjúság gyötörte. Jött a vándor, üres a kulacs. Látja ám, hogy száraz a vájú, szomjas a vödör. Nem szól semmit, előveszi szerszámjait, ráül a fatönkre, ölébe veszi, és foltot tesz a vödörre. A vándor visszaadja a vödröt az ostorfának, az ostorfa meg viszi a vödröt a kútba. Mire keltőt sóhajtott a vándor, a kútgém felhozta a vödröt, a vödör a vizet. A vándor megcsókolta a vödör szélét, és úgy ivott. A kulacs is megtelt.